Sziasztok! Szóval, ez lenne a Minecraft-os sorozatom első része, és itt van velem a tesóm. Sziasztok! Hát szóval, szerintem a FIFA 15-ös videó már hamarabb fel fog kerülni, mint ez. Mert ugye az már vágáson van. Nem is tudom, hogy majd hol fogunk lakni. Szerintem majd itt valahol, itt kinéztem egy jó helyet. Ami ugye vártuk, hogy tesóm becsatlakozzon. Ugye a szerverre. Nagyon sexy vagy. Gyerünk. Szerintem mi itt fogunk lakni. Szerintem olyan 6 perces lesz egy videó. Na jó, 5. 6 perces lesz egy ilyen videónk. És szerintem mi itt fogunk lakni. Hol vagy? Gyere erre! Várjál, mert az előbb kreatívoztam, és... Kezdjünk el. Én nagyon szexi bandita vagyok. Tesóm az ilyen jakabbaldi kislány. Csinálunk egy csákányt. Kardot. Csinálunk botot. És figyelj ide, testvérem. Te mennyire fát vágni. Milyen fát vágni? De ezt pakold be ide a cuccaidat. Jaj, a bolond kocsi, mindjárt megfelültem a szomszédot. Na. Na hát akkor én le is megyek bányászni, üdvözöllek is. Jó, nem ide? Gyere, áskény innen. A vízalva nehéz ásni. Thank you. Sit down, please. Na, akkor menjünk fát vágni, meg keresztül a fasz a kis bányát. Tehát, egy ilyen videó 5 perces lesz. Mindjárt jövök. Na hát, szóval újra itt vagyunk, amin láthatjátok. És keresni kéne egy bányát, csak hát szerintem erre valahol nincsen. Hogyha találsz a bárányt, akkor add meg. Nem kéne most nekünk, mert ugye kell a gyapjúja, az ászol. Amikor nem kaptos vagy? Nem csak mindig kezdünk olyan. 3. Meg 3 fadeszka. Deszka? Na szóval. Na, újra visszatértünk. Bányát akarok keresni, nem találok. Jó, az én ágyam már meg is van a... Találtam, és még hozzá keres is. Így az elején még ez is nagyon jó. Még örülünk neki. A végén már annyi lesz belőle, hogy csak tart. Írjátok meg, hogy easy-n, vagy peaceful-on easy-n, vagy normálon játszunk. Mert... Vagy hardon. Most keresünk követ. Ó, de viszont nem hoztam magammal a fát. De szedek egy pár darab követ. Szerintem már 10 perces lesz egy videó, vagy nem tudom. Hát majd amikor vége lesz. Ezt úgyis látni fogjátok. De akkor lesz vége, amikor már lesz legalább 10 darabban sem. Szerintem a házépítés majd a következő része fog maradni. Na, tehát felmegyünk. A házépítésre az elkövetkezendő 2 részben lesz, az már biztos.
munkát kivettem, mert arra a hegy túloldalán, itt meg kéne jelölni a bányát. Hoppá. Elmentem. Sorry. Bari! Nem. Mert a játék most elkezdett őrültködni. Tőle a szokásos szarságait nyomja. Nem akarja megütni. Hogy láttam, hogy már eléptem? Nem. Na, újra itt vagyunk. Tehát itt ki kéne jelölni, hogy itt bánya van. Így. És nagyon gyorsan haza kéne menni. Tehát... Eltévedtem. Pont azt akartam kérdezni, hogy otthon vagy? Én is eltévedtem szerintem. De minden még jó, hogy úgyse volt még meg a ház. Nem, úgyhogy... Itt az erdők közelébe voltunk. Itt vagyok. Ott vagy már? Aha. Látod a nevem? Gyere, mert... De hol van ez az ott? Na szóval, újra itt lennénk. Ez a rész majd lehet, hogy kicsit amatőren fog sikerülni, pedig nem szokott ilyen lenni, de a következő rész ígérem jobb lesz. Mert hát most itt minden el lett szó szerint cseszve. Még le van valamelyik melyik hülye szerveren. A kell kajak aksoly. Annyi történt, hogy hazajöttem, csináltam egy kemencét, kisütöttem a húst. Azt rakd be a sütőbe, tesóm. Gyorsan rakd be, mert még nem benne tűz. Ok, raktam be neked egy húst. Jó. Egyet kap. Na, én visszamegyek bányába. És rájöttem, hogy hol lakunk. Pár méterre a bányámtól. Tehát itt átjövök itt a piros virágokon, és itt van a bánya. Ugye most már van. Tehát 10 vas ennek a résznek a vége. Már van 3. Te mit élvezkedsz itt mellettem? Hát ezek itt, ez itt pedofiloskodik itt mellettem. Ölöm a teheneket, hogy legyen bőr, és úgy jobban szeretett csinálni. Mi van itt? Oké, hát láthatjátok, ez a videó ennyi is lett volna, sziasztok!